A meglévő hálózat rekonstrukciója a főútvonal egy részén valósult meg. A vezetékcseréknek köszönhetően nagyobb átmérőn, nagyobb nyomáson tudják eljutatni a vizet a lakossághoz, megelőzve az esetleges lerakódásokat. A vízi közműrendszer kiépítése a településen 1977-ben kezdődött, azóta jelentős felújítás egészen idáig nem történt. Évek alatt nyilván a fogyasztás, ahogy megemelkedett, azt tapasztaltuk, hogy nincs elég nyomás, tehát probléma van a nyári időszakokban a vízellátással, és valószínű, hogy a víznek a minősége sem már a régi, tehát a mai előírásoknak nem felelt meg. Így nagyon örültünk annak, hogy 2017-ben egy pályázati lehetőség keretében lehetőség volt erre pályázatot benyújtani, hogy maga egy nyomásfokozó kerüljön kiépítésre, és az ivóvíz vezeték hálózatnak egy része cserére kerül, ezáltal nagyobb keresztmetszetű vezetékek kerültek kiépítésre, és így a lerakódásokat is sikerült kezelni, tehát a víz minősége javult, és most már remélhetőleg nem lesznek vízellátási gondok. A projekt 6 éve indult. Magyarországon programot dolgoztak ki országosan és régiós szinten azokra a településekre, ahol az ivóvíz minősége nem felelt meg a rendeletben meghatározott értékeknek, ezek közé tartozott Tímár is. Maga a kivitelezés nem egész egy évig tartott, amely keretében egyrészt építésre került egy nyomásfokozó, amelyik a rakamazon előállított ivóvíznek a mindenkori mennyiségét és nyomásértékét biztosítja Tímár település részére. Ezen kívül ki lett cserélve a főútvonal mellett 1400 méter ivóvízvezeték nagyobb átmérőre, hogy ezt a nagyobb vízmennyiséget egyenletesen szét tudjuk osztani, valamint az új vezetékre csatlakozó 56 darab bekötő vezeték is felújításra került. Ahhoz, hogy a település vízellátása még nagyobb biztonságba kerüljön, a megszüntetett vízműtelepen a 100 köbméteres ivóvíztározó torony is felújításra került, hogy tűzivízigény esetén is rendelkezésre álljon a mindenkori szükséges vízmennyiség. A projektben 5 település vízhálózatának korszerűsítése történt meg, Monostorpályi, Földes, Tímár, Rakamaz és Tiszanagyfalu.